Most aztán szépen mosolyogjatok, mert ez már most már filmen itten. Mindig elfelejtem, mondjad, hova való? Kisfaludi. Kisfaludi. Na, Bodrog Kisfalu. hogy nem jártam én ott. Kellemes. Jó. Na menjél öreg. De ez nem tavalyi. De most nézd ide, hogy lássunk. Ez videó. Na lássuk csak az ünnepeltet, hogy eszik. Tessék, ünnepelt egyél. Benne leszel a tévében. Egyedül nem, majd ingyen. Egyedül nem eszem. Én nem mehetek veled, mert akkor nem tudok filmezni. Tessék enni. Nagyon csinos vagy. Na, hova jöjjünk? Ide várjál. Most híztam meg. Kenyeret adnál át? Savanyúságunk van, ugye? Igen. Lehet, mert a számban Látom, igen, látom. Úgy, tökéletes. Hozzunk széket, hát gyerekek, én Egyetek, ilyetek, Vannak itt székek. gyertek! Én arra ülök, hogy hozzatok széket. Itt van egy kanál. Oda megyek. Pistán, vagy akárhányán. Oda Pista megy. Helyetted mondtam, hogy Pista, úgyhogy... nagyon régi dolog. Nyugi, semmi. És Pista kívülről. Én vagyok az operatőr. De Kati De esetleg szétkezett Mari lesz. nem. Te is benne akarsz lenni a Amikor tévében? nagyvállalatról vannak, akkor Tessék. nálunk. 25-szörös Rubik Mi? honnan Igen. vetted? Annyi van a boltban, hogy eladják. Na, Hát ez drága. nem is Ez milyen jó. Mi? Az HD videó. HD videó, Anyámnak úgy ne még bassz. a- Mennyi, wifi kostat egy ilyen? Ilyen jó keresés van. Ingyen van. Most vettek egyet Katáék, Balázs meg Kata, valami 50 000 vagy ilyen ára van. De olyan HD videó, hogy beszállt, hogy meglátod. Az jó. Anyám. Jó étvágyat! Tejföld, nagyapa tejföld. Köpetüket. Egy kis savanyúságot. Mindjárt, azt teszi elő. Azt teszi elő. Azért hajoltam le közben itt, csak És, közben megláttam a tejföldet. Megcsinálták a szaloncukrokat. Várjátok mindjárt kívül. Nagy nehezen összekocogták a háborús időben a Kis tányéra Ádi ajándékokat, venni. meg mindenki. Nagyapámnak volt a halból oldalak a Van még más? Én keringek itt. tartogatta a szőlőt. Pedig annyi volt. Jaj, hallottam mesélni. Igen, és akkor kiraktam karácsonyi fa elé a szőlőt, megjött a Jézuska, és ez a drága lélek, tudod mit mondott? Csöllő! Oda ment, megette, kész vége 600. Ez a drága lélek nem ő volt a kofferos? Már úgy értem, hogy ilyen rekesz, olyan rekesz. De ő volt a koferos, ő volt. Látjátok, ez a jó, hogyha egyetlen kis gyerek a családban. Érted? Mert más ilyen kicsi nem volt akkor. És így Mindenki emlékszik a történetekre. Nem, én anyukám mesélte, és én onnan emlékszem. Én Ez teletémon nem volt leszek? érted, akinek 5 unokája van. Érted? Na, De nem csak a kiskori dolgaira lehet emlékezni, hanem arra is, amikor együtt jártunk tánciskolába. Ő volt a Sátoraljaújhelyben a sztár. Szép a szár. Hát nem így volt. De a fiúk kaptak értem. De én akkor nagyon Tudod, kicsi mi gyerek van voltam, én nem Pestről voltam ott lementem. ilyen bulikon. De nem. Te még apucival egy nadrágba 10 jártál. éves vagy. Hát te se, jól, te se. Még ott a csapották föl a kis lovacskámat, toltak föl a hegyre. De nagyon finom. Hol voltál te még akkor A te? konyhában Az igazság, hogy Később és akkor a kerecsanyag. Meglátod 2 év múlva. Olyan aranyos. Nagyon finom, nagyon. Ez ma. De Ez a 2 év, ez nem olyan 2 év. Az nem, azt tudom. na és nem azért mondom gyerekek. De miért nem ültök ti is ide a háziak? Jó, egyél, jó étvágyat. Most itt ne dumálj, hanem egy Nagyon finom. benne lesz a Bodrog tévében. kis, Valami. Igen. fehérbort, Ne csak vagy hallgass villányi a vörös. hajba ültetek. Vagy egrit. Sör, az is van. Én bort kérek. De melyiket? Ez Szárazat. Villányi. Villany. Vigány. Jó étvágyat. Köszönjük.
egyetlen egy Hát mondjuk van egy szuperkérem. gerel, érdekes, van egy gerel villányom, honnan van? Jó lesz az, Zsoltikám. Hát, jó, az Isten jó, tehát bontottuk fel a bokot. Van egy bokvillányom, az meg Van egy bok, azt tegnap bontottuk fel, mert tegnap volt 10 éves, akkor a bokot bontottuk. Jó. Tegnap volt 10 éves. kis bébi. Az is megtettük, talán. Talán. És Mi az a porrakat? milyen 10 évesnek lenni? Maradj már magadnak, vén morgós! Kati, szóljál már rá! Leckét Ez engem tudod azt még? kutyoghat, hogy megjött. Te, hány éves? Meg se kérdeztem, hogy mozog-e már a gyerek. Akkor 58 lesz. Én 58, 60, mindjárt 60 éves vagyok. Én is már közelebb vagyok a 60-hoz, mint az 50-hez. Tegnap óta. Tegnap délóta. Délóta. Én meg a 70-hez. A 60-hoz, mint az 50-hez. Még annyira nem, mint én a 70-hez. De hülyeskedj már. Meg neked van még 4 évet, nekem Söröztél? már csak 3. Söröztél? Söröztem. Pedig nem ittam sört, már nem is emlékszem mióta. Én mindig ezen vagyok felháborodva, mikor hallom, hogy valaki hány éves. Miért vagy fel? Hát mondom, az Úristenit, hát Pista bácsi 40 éves volt, mikor megismertem. Na most képzeld el! És engem mikor? Most 80. Hát azt mondom, hogy ez a botrány. Akkor én mennyi vagyok? Akkor te mennyi vagy? Hát ez az. Előtt. Pista bácsi, hány éves voltál, amikor én megismertelek? Jaj, ne. Nem tudom. Te futott utánad a... Mi kifutott utána? Ja, Már megint? hát ha hány éves? Kifutott utána? Kővágó egy idő De után. hogy hát nem akkor ismertél meg? Már Amikor hamarabb. kővágó, nem. De hamarabb. Kijöttél a anyaméből. Akkor is van. Dehogy hamarabb. Hamarabb már? Megtenni. Hajaj, Hamarabb nem Öt unokás, ugye? Jaj, Hát hogy ne ismerheted volna, hát Majd hozom én Azt mondtad, hogy magamnak. nem. Kati vörösbor. Vasvágó. Kővágó, vasvágó, tök mindegy volt. Ez jó szerintem. jó. Ha szárad, akkor jó, ha nem, akkor én De megiszom mindenütt helyette. jártam hozzátok nyaralni, Én minden nem ivó vagyok. mondítsatok már meg. Persze, Eszterrel is voltál. Ezt Bocsánat, ne nem arra, hogy mentünk ide a- Majd én belekóstolok, és akkor megmondom, hogy Akkor nem ismerték. Akkor nem ismertem. Ez Akkor jöhet én neki. ismertem. Az mehet. Ja, dehogy is. Nagyapa, egy pohár Persze, vörösbor. keverem. Igen, kérek. Én lehet, hogy még hozok magamnak egy kis pörköltöt. Olyan Jó Maradjál, kívánva. mindjárt hozok neki. most ne fogyok urázott. Ne fogyok urázni. Én is jövök mindenni. Nagyon finom. A szaladgász is elülöttem. Nem, úgy Ülj vegyük. már le, hogy... nem ülök. Tehát Nem csak ül, csak- ezt már galuskát venni. Ja, de előbb egyél, igen, utána üljél. Nem ülök, mert ha itt egyszer leülök, akkor le leszek ülve. Van. Gyerekek, én mindenképpen vagy iszom, vagy eszem. Ami rólam készül. Hát kedves Eszterka, Cikis. lefényképeznélek én téged más helyzetbe is. És tényleg, nem itt. Csülök. Nem csülök? Nem, az védőétel. Na, az majd később. Védőétel. Az Vétőjét. védőételes. Seggpirinyósodás elleni. Te nagy mit? Hirtelen fogyás elleni védőétel. Pista, akkor te majdnem 10 évvel fiatalabb vagy, mint én. Hölgyeim. Jézusom! Akkor csak jól mondtam, hogy kisfiú voltál, amikor én már nagy lány. Hát én 53-as vagyok. Én nekem söröm van. Kata, Jól 54-es. Hát akkor nem mondok semmit, de én magamat már olyan öregnek érzem, mint az országút. Öregnek. Fáradt, beteg öreg ember vagyok, pálmi jár belém a lélek. Inkább én nagyon. Hát egyelőre még nem olyan kerti idő van, nem olyan egyszerű, úgyhogy Feri azt mondta, hogy neked ez elég. Én meg azt mondtam, hogy nem itt kell fagyok urázni. Hát ha Feri az Mi az a démoltok által? Ez